Garázs faszi. A garázs baszik. Nyomtam a szövegeket, a portán írtam a szlenget. Nem volt itt még semmi, azt hittem senki se penget. Vettem fel a demókat az általános végén. Csak elestem a kingektől, csak flasheltem a tévén. Elszaladt az idő, de hamar felett a kaszt verső. Csapattársam lett gyerekkorom legnagyobb spanja. A zenét raktuk minden este 2 hét alatt album. Kazírógépre, gépről kazira, sokszor meghaltunk. FM volt a név, csak a jó a szép idő. Lenne még annyi időm, hogy újra tegyem, mi kidől. Nem foglalkozik senki azzal, ki lett, hanem ki volt. Csak jó dumákat rappeltünk, még a faszunk is ki volt. Nem érdekel semmi visszajelzéstől, nem féltünk, csak rappeltünk magunknak, elittuk, hogy örökké élünk. Csak saját cusznak éltünk, egy keretbe a képünk. De a gyerekkor elszállt, és úgy lett nekünk is végünk. Garázs faszi. Garázs baszik. Spanom mutatott arcoknak, repeltek még mi. 03 FM klub, aztán jöttek a zenék ki. Nem volt garázs, nem volt MB, csak a tagok. Abból sütik 10 évesen, már veszélyeset rakott. Áldomás csak krúra, összejártunk párszor. Behívtuk egymást, minden régi zenet gyászol. Ez így ment jó sokáig, és az idő is elszaladt. Mert történtek dolgok, és a kapcsolat meg szakadt. Egy év telt el, és történt, ami történt. Alapon túl léptünk, és miénk volt a környék. Úgy közös zenék lettek, amik egymást megölték. És 7. évet tartogattunk, még egy töltény. Mert garázsok kiadom az egyik legmenőbb márka lett itthon, hogy ide bekerülj a jó pár MC álma. MBBM, AMF, Lincoln, csitod a káva. Mert évek óta csak a zenékre vagyunk ráállva. Garázs faszi. Garázs baszik. 2005 óta a csapatom a BMC-d tokokba, a crack a csomagtartóba mélyen. Erre tudja, mi volt régen, mi még semmit sem meséltettük. Amit terveztünk, tesó, abból mindent elértünk. Gondoltunk, dobunk bizniszt, bedobtuk a flónkat. Kamálták a neten, sokan ellenünk vannak és voltak. Minden nap kentünk és minden nap mondtuk, hogy holnap. Pörgettük a space, az arcok minden nap újat toltak. Hónapok mentek, emszik meg már tőlünk loptak. Nevek akartunk lenni, tudtuk, hogy majd kikopnak. Régi spanok tűntek el, kik régen beugrottak. Amíg mi éveken át együtt nyomtuk a kiullottak. Nyomtuk a zenét, mentünk fellépni a hívtak. Túl egészen most szervezőkön, kik partiba bíztak. Volt, hogy elúszott a pénz, egy mikrofon és kéz. Borító bit, márket crack, nagy a boom, a lemez kéz. Mindig lesz, aki azt mondja, a cucc sohasem volt gagyi. Vakit jobban imádnak, de még ennyit se a lakit. Ha le is szoptál a szerekről, és ez marad a napit. Mi addig nyomjuk ezt a szart, míg érdekel valakit. Garázs faszi.